Hello, fiam, hello! Várjál meg, hova mész? Iskolába? Teljesen mindegy, hova mész. Hol jöttél be? Az ajtón. Az a kijárat. Menjél ki és gyere be a bejáraton. Menjél ki és gyere be ott. Mit nem értesz el? Nagyszerű. Rend a lelke mindennek. Tényleg bemész, lássák, hogy te valaki vagy. Röpdolgozom. De... Azzal kezd. Ti nem utáltatok a röpdogálkodót? De én nagyon. Soroljátok fel, hogy mit utáltok. Mindent! Hát demoralizálja az összes gyereket maga körül. De mi lesz a következő? Majd telerajzolják a sulit izékkel. Farkakkal. De nagyon hülyén fogsz ebből kijönni, ebből a sztoriból. Nem biztos. Hát, de. Jó napot kívánok! Megkérdezhetem, hogy milyen óra van? Csak ne magadat hibáztasd, az nagyon fontos. Nem te vagy a hibás, ezek a gyerekek.